Na sziasztok! Üdv egy újabb heti Lidl bevásárlós videóban, és arra gondoltam, hogy esetleg abban lehetne egy kicsit különlegesebb ez a mai bevásárlós videó, hogy mivel ma egyedül vagyok itthon, ezért kellene valami ebéd is, ami úgy egyszemélyes kb. És a múltkori bevásárlós videónál, amikor japán hetek voltak, akkor ugye mondtam azt, hogy én még soha nem ettem a Lidlben ilyen sushi boxot, mert hogy nem tudom, nem annyira bízok benne, hogy jó esetleg, de páran írtátok, hogy nektek igenis ízlett, és hogy esetleg próbáljam meg, úgyhogy most eljött ez az alkalom, hogy ma ezt fogom ebédelni, úgyhogy veszek kétféle ilyen kisebb boxot, és akkor azt megkóstoljuk. Úgyhogy lesz egy bevásárlás, menütervezés, meg egy kis kóstolás is, úgyhogy ha érdekel, akkor tartsatok velem. Na hát meg is érkeztem a Lidlből. Kezdeném rögtön azokkal a termékekkel, amiket beszeretnék rakni a hűtőbe, mert egyrészt van egy fagyasztott cucc is, illetve a húsokat szeretném ugye mindenképpen berakni minél hamarabb. Szóval talán az egyik legérdekesebb, vagy hát nem tudom, számomra talán legérdekesebb az az, hogy vettem 2 ilyen kis sushi szettet a bevásárlás után, meg miután elmondtam, hogy mi a menü úgy a következő hétre, vagy pár napra, akkor együtt megkóstoljuk, hogy milyen is ez, úgyhogy ezt most gyors rakom is be a hűtőbe. Ami még mélyhűtős, az a brokkoli. Frisset szerettem volna venni, tehát nem fagyasztottat, viszont az nem volt, úgyhogy most a fagyasztottat vettem, majd az egyik főételhez fog kelleni a héten. Húsokból vettem egyszer egy sertésdarált húsit, most ezt a 20%-osat, illetve vettem egy fél kiló csirke mellett. Mind a 2 ment a fagyasztóba. Oké, akkor a többivel talán nem kell annyira sietni. Amit vettem még az tojás, ismételten teljesen elfogyott, mert ugye az elmúlt napokban, vagy hát elmúlt egy hétben sütöttem, és szerintem mire ez a videó kijön, azt a videót már láthattátok, ahol ugye 3 ilyen Insta receptet tesztelek, süti Insta receptet, és ahhoz ugye mindet el is használtam, úgyhogy most pótoltam, mert így akkor legalább a reggelihez vagy vacsorához, hogyha ugye tojást szeretnénk enni, akkor van itthon. Akkor vettem egy fél kiló csiperkegombát, most a fehéret, amúgy szinte szerintem csak is ez volt, barnát most nem is láttam, de nem baj, ez is teljesen jó lesz ahhoz az ebédhez, amit szeretnék csinálni. Nem nagyon mozgatom, mert annyira hangosan zörög, szóval vettem Kalifornia paprikát, ismét ezt a 3 féle színűt. Most kivételesen málna paradicsomot vettem, egy ilyen zacsival, és amúgy nem szoktam nylon zacsiba rakni semmit igazából, de elfelejtettem elvinni azokat a kis hálóimat, úgyhogy na mindegy, fel lesz használva valamire majd. A lényeg, hogy málna paradicsomot vettem, és tudom, hogy az Ákos ezt nagyon szereti, és most már nagyon régen vettünk, úgyhogy gondoltam, akkor most ebből hozok egy pár szemet. Hoztam egy ilyen csomag, vagy minek hívják ezt? Csomó retket, ezt csak én szeretem úgy igazán. Akkor ismételten 2 avokádó, ezt majd ilyen 3-4 nap múlva fogjuk fogyasztani. Jött haza ismételten egy uborka, a szokásos banán, amúgy a kiviből van még a múltkori bevásárlásnál, ugye láthattátok, abból szerintem a fele megvan még, illetve van még 3 szem alma is, úgyhogy almát most egyáltalán nem vettem, viszont gondoltam, legyen ismételten valami változatosság, úgyhogy vettem mandarint, és akkor ezzel szerintem a zöldség-gyümölcs szekciót letudtuk. Felvágottak közül most vettem ezt a 200 g-os csirke mellett, vettem egy mortadellát, ezt is most már nagyon régen ettünk, és most kivételesen volt ez a sima is, mert általában mindig a pisztáciás van meghagyva. Nem, mintha azt nem szeretnénk, de ezt úgy jobban szeretjük. És még egy ilyen sertés sonkát vettem, és még mindig van 2 felvágott, ami nincsen megkezdve egyáltalán. Ugye múltkor mondtam a bevásárlásnál, hogy szerintem egy kicsit több felvágottat vettem, mint kellett volna, és hát így is volt, de nincs is semmi baj vele, azok is még teljesen jók ugye a héten, úgyhogy ezért most csak 3 ilyen felvágott jött haza. Sajtok közül még van egy kevés a szeletelt sajtból, és akkor gondoltam, most veszek ismételten egy ilyen osztrák specialitásos sajtot, ezt is nagyon szereti az Ákos. Inkább ő a sajtosabb itt a családban, én a mozzarellát szeretem nagyon, de abból még nekem van egy darab, úgyhogy gondoltam, akkor most legyen egy ilyen, és akkor ez így bőven elég a hétre. Illetve vettem egy ilyen 700 g-os trapista sajtot is, mert ennek a felét majd lefagyasztom, és a másik felét meg majd az egyik főételhez fogom elhasználni, de ugye így jobban megéri, és tudom, a trapista sajt nem a legjobb sajt a világon, viszont szerintem ahhoz az ételekhez, amiknél ugye olvadnia kell, vagy így bele kell főzni, szerintem amúgy
ez a legjobb állag szempontjából, legalábbis én így gondolom. Árérték arányban meg ugye hát sokkal jobb, és azt hiszem most talán akciós is volt, nem vagyok benne biztos. Szóval ezek jöttek haza a sajtok közül, meg felvágottak közül. Akkor most kivételesen vettem egy ilyen reszelt tormát, ez amúgy is most akciós volt, és hát amúgy is ugye jönnek a húsvéti időszakok, de erről majd beszélek a végén, amikor a menüt mondom, hogy ez nálunk hogyan is alakul. Vettem ezt a reszelt tormát, ezt a nem annyira erőset, és én ebbe szoktam még egy kicsi majonézt keverni, mert azt hiszem ebben nincsen, de majd természetesen, amikor először megkóstoljuk, akkor látjuk, hogy mennyire erős és hogy szükséges-e. Akkor jött haza egy habtejszín, 2 hoztam most kivételesen a görög joghurtból, hogy most megint akkor legyen egy kicsit változatos, hogy ne a sima joghurtot vegyük, és ugye most ezek is ugye átcsökkentettek, úgyhogy egész jól megéri tényleg a görög joghurtot is megvenni ugye laktózmentesen, úgyhogy 2 vettem belőle. Akkor jöjjenek a tartós élelmiszerek. Vettem 1-2 fűszert, mert elfogyott itthon teljesen a rozmaring, a bazsalikom, 2 fokhagyma granulátumot vettem, meg egy ilyen 100 g-os piros paprikát. Szerintem még 2 teáskanálnyi van itthon, de ez nekem szerintem egy évig kitart. Azért ritkán eszünk ilyen nagyon magyaros ételeket, vagy hát ugye nem olyan gyorsan fogy, úgyhogy ez egész sokáig ki fog tartani. Ugye ezek a fűszerek szerintem hamarabb fogynak, mert ugye több mindenhez lehet ezeket rakni, de ez így most tök jó utánpótlás. Vettem egy kukoricakonzervet, vettem 1 kiló rizst, ilyen jászminrizst, egy szokásos kis zappelyhet, 1 kiló lisztet, meg 1 kiló cukrot. Ugye most az elmúlt időszakban sütöttem eleget, tehát teljesen kifogytam a cukorból, tehát szinte az utolsó cseppig felhasználtam, ami itthon volt, úgyhogy most pótoltuk ezeket. Vettem egy olajat, a szokásos laktózmentes tejet, és most kivételesen mandulatejet vettem, mert gondoltam, kóstoljam meg ezt is, mert a Lidl-ben a mandulatejet még nem kóstoltam meg, viszont én a cukormentes verziót vettem. És akkor jött haza egy tortillalap, csak azért, hogy esetleg legyen változatosság a kenyér mellett, ugye, amit sütök, illetve jött haza egy fólia. Ez volt akkor most a Lidl bevásárlás. Mondom is akkor, hogy mennyibe került, és hogy mi lesz a menü a következő hétben, illetve utána megkóstoljuk a sushit. Na, itt is vagyok, csak gyorsan elpakoltam mindent, ami itt volt a pulton, szóval összesen 27.311 forintot fizettem, és ebből 3.848 forint volt csak a 2 sushi box. Most, hogyha tényleg csak így magamnak vettem volna, hogy egyszerre el is fogyjon, akkor szerintem a 2 személyes box is elég lett volna, de hát gondoltam most a videó kedvéért, ugye veszek egy másikat is, hogy több mindent tudjunk kóstolni. És akkor mi is lesz a heti menü? De esetleg mielőtt abba belemegyünk, már most mondom, hogy ez volt az utolsó heti bevásárlás így húsvét előtt, mert a húsvéti napokra, hétvégére nem kell nekem készülni semmivel, mert megyünk az én szüleimhez is, meg az Ákos szüleihez is, úgyhogy arra a pár napra le van tudva az, hogy mi lesz a reggeli, ebéd, vacsora, úgyhogy már nagyon várjuk. Na de akkor... De mit is fogunk enni ugye addig, mert hát azért addig még van egy jó hét. Ugye a mai napon egyedül vagyok itthon, és a sushit fogom enni, és amúgy szerintem abból fog maradni vacsira is, hogy Ákos is azért meg tudjon kóstolni pár falatot, de szeretnék csinálni majd ilyen japán hamburger pogácsákat, ezt egyszer már láthattátok valamelyik miket tettünk videóban. Itt ugye az a lényeg, hogy ez amit kb. Ilyen fasírt formára formázol meg, hamburger húspogácsát, ezt egy ilyen szaftban kell megforgatni, és akkor rizs van hozzá, ezért vettem a brokkolit, ezért vettem a darált húsit, illetve csinálni fogunk hozzá ismételten ilyen kis csésze kis miszólevest, és szerintem ezt 2-szer fogunk tudni enni belőle, hisz ugye a hamburger húspogácsa mellé több minden plusz kis elem van, ezért úgymond laktató is, tehát én bízom benne, általában így szokott lenni, hogy marad a következő napra is. De hogyha csak egy adag maradna, az se baj, mert hogyha már látom ugye, hogy csak egy adag marad, akkor másnap megcsinálom ezt a tejszínes gombás tésztát, amit szeretnék csinálni, ugye ezért vettem a gombát, ezért vettem a tejszínt. Tésztám meg ugye még mindig van itthon a múltkori kiflis bevásárlásból. Azt szeretném ilyen fokhagymásra megcsinálni, és ugye az is olyan, hogyha én általában mindig tésztából 250 g-ot szoktam kifőzni, és az amúgy szerintem attól függ, hogy hogyan, mivel kombinálod,
nekünk az vagy pont elég 2-re, vagy 3 adag is lesz belőle. Most én azt gondolom, hogy mivel csak gombás lesz, ezért lehet, hogy egyszerre meg is esszük, de ha esetleg abból is ugye 1 adag legalább marad, akkor úgymond van egy nap, amikor a maradékokat esszük, ugye a hamburgerhús pogácsát, meg a tejszínes gombát. És akkor szeretnék csinálni egyszer egy ilyen egyszerű kis tepsis csirke mellett, ezzel a paradicsommal, sajttal rétegezve, mert nem tudom miért, de egy pár napja így bennem van ez, hogy ilyet már olyan régen ettem, és ez olyan kis egyszerű, és akkor néha ugye kellenek ezek is, hogy valami tényleg egyszerű dolgot összedobjan az ember, úgyhogy ezt fogok csinálni, és ehhez vettem ugyebár a csirke mellett a trapista sajtot, a paradicsomot, és rizs vagy bulgur lesz hozzá köretnek, lehet, hogy bulgur, mert hogy akkor ismételten a köret is egy kicsit legyen változatosabb így a héten, és szerintem ez is olyan, amiből biztos, hogy 1 adag marad a következő napra, ha nem 2, mert szeretnék mellé még ilyen majonézes kukoricasalátát is csinálni, és ugye a kukoricakonzervet is ezért vettem, úgyhogy szerintem lehet, hogy 2 adag is marad a következő napra. Tehát 1 adag biztos mindig marad. Tehát, hogy azt már úgy tudom magunkról, hogyha fél kiló húsból csinálok valamit, nekünk 1 adag abból simán marad a következő napra, de mondom, függ attól, hogy hogyan van elkészítve, meg hogy mennyi ilyen plusz kis köret van hozzá, és most azért gondolom itt a csirkemellnél, hogy fog maradni másnapra 2 adag, mert ugye van a bulgur, van a kukoricasali, tehát hogy szerintem ez így teljesen jó lesz, hogy 2 napig tudjuk majd enni. Úgyhogy szerintem ez most így egy 6 napra biztos, hogy elegendő étel lesz, és akkor még az utazás előtti nap, meg amit találok itthon, abból fogok valamit csinálni, hogy ugye arra a 3-4 napra, amíg ugye nem vagyunk itthon, vagy nem itthon eszünk, akkor ne álljon a hűtőben semmi olyan, ami ugye romlandó. Úgyhogy ezt terveztem így a következő hétre, és hát természetesen nagyon várjuk már a húsvéti sonkát, tojást, kolbászt, tormát, mindent is, meg hát amit ugye anyuval majd otthon fogunk sütni együtt. Most kivételesen nem sütök itthon semmit előre, hanem azt beszéltük, hogy akkor ott együtt csinálunk meg mindent. De majd fogom azt is egy kicsit dokumentálni, és majd valamelyik miket ettünk be így beleillesztem, hogy lássátok, hogy nálunk mi is volt húsvétkor, de külön így húsvéti videót nem fogok most csinálni. Ez a terv így a következő 1 hétre. Gyors még itt pakolok egyet, meg hát még nincsen ebédidő, de akkor amikor nekiállok ebédelni és kóstolom a sushit, akkor mutatom is, hogy milyen. Na hát akkor lássuk ezt a sushi szettet. Ugye 2 vettem, egy egyszemelyeset, meg egy 2 személyeset elvileg. Az egyszemélyesben van összesen 9 darab maki, a 2 személyesben van, hogy van? 2, 4, 6, 8, 10 darab maki, és 2 nigiri, 2 lazac nigiri van benne. Megmondom őszintén, egyedül amúgy a lazac nigiriktől tartok, mert hogy annyira sápadt ez a lazac, ami benne van, nem annyira, nem tudom, szimpatikus. A többivel úgy semmi probléma nincsen. Azt úgy nem annyira láttam, ahol részletezné azt, hogy mik is vannak benne pontosan, de lehet, hogy az alján van. Úgyhogy ezt majd utólag megnézem, most megpróbálom így első körben ránézésre kitalálni, hogy miben mi is lehet pontosan. A lényeg, hogy mindegyikhez kaptam ugye egy gyömbért, ugye ezt a sushi gyömbért, wasabit, illetve szójaszószt. Úgyhogy a szójaszószt azt én ki is rakom egy kis tálkába, amiben majd tudom ugye mártogatni ezeket a makikat, és a wasabit is egy kicsit ide kinyomok, ahol lett egy üresedés, hogy akkor azt is rakjak még rá pluszba, de általában az szokott lenni, hogy az ilyen kis tekercsekre, meg akár a nigirikre is már alapba szoktak rakni wasabit, sushi helyeken. Hát itt most nem tudom, hogy ez hogyan is történt, de a lényeg, hogy először annélkül fogok valamit megkóstolni, és hogyha nem elég erősnek gondolom, akkor teszek még rá, de ugye a wasabival azért vigyázni kell, mert az azért elég erős tud lenni. Na, akkor először röntök ki egy kis szójaszószt, és akkor kezdhetjük a kóstolást. Na hát látom, hogy nem annyira látjátok, de csináltam róla egy közelről is felvételt, hogy lássátok, hogy mit is eszek. Szóval kezdjük először a kisebb csomaggal. Itt én azt gondolom, hogy van egyszer egy lazacos, abból 2 van, mármint amiben ugye fel van tekerve,
és szerintem ez főtt lazac, így ránézésre, tehát nem a nyers lazac. Akkor van itt ugye olyan, amiben van ez a surimi, ez a rák paszta, amit ugye lehet venni ilyen kis rudacskákban. Hát Tesco, Spár, szerintem ott ilyen helyeken már lehet ezt így kapni, meg ugye most a Lidlben is lehetett kapni, amikor japán hetek voltak. Akkor van egy, amiben szerintem ez vagy uborka, vagy paprika, zöld paprika, vagy uborka van benne, és akkor van egy olyan, ami, mármint 2 darab is, ami ez a kívül fordított tekercs, inkább azt mondom, hogy belül van a norilap, és kívül van a rizs, és ez is szerintem lazaccal van megtöltve, és kívülről meg ilyen kis ikra darabkák vannak. És akkor van még ebből csak 1 darab van, amiben meg szerintem amúgy tonhal van, és ez szezámmaggal van kívül megforgatva, és ugyanígy ugye a norilap az belül van. Szóval a kicsi szedben szerintem nincsenek ilyen nagyon extrém dolgok, úgyhogy először megkóstolom rögtön a lazacosat, ne is várjunk túl sokáig. Tényleg csak egy nagyon picit kell amúgy szójaszószba rakni, és akkor az ad neki egy plusz ízt. Ízre szerintem amúgy teljesen oké, viszont nekem a rizsállaga az nem jön be egyáltalán, nagyon puha. Tehát olyan, mintha már szabályosan ilyen pempőt ennék, tehát nagyon túl lett főzve a rizs. Ami persze megeshet, de azért a rizsnél kell érezni azt, hogy ilyen kis rizsszemeket eszel, de hát persze mit várok egy Lidl-ös susitól, szóval a lazacos az rendben volt, most megkóstolom a rákosat, és amúgy szerintem nincsen pluszban bevaszabizva, mert egyáltalán nem volt ilyen szempontból erőssége, úgyhogy most egy picit tunkolok bele. Közben egy gyömbért is kibontottam. A rák surimi szerintem, ha te ilyen nagyon félős vagy a halak terén, akkor szerintem ez talán az egyik ilyen legbiztonságosabb hal, mert nem tolakodó ez a halíz, amit ugye ez a surimi képvisel, és amúgy meg egy jó tényleg alternatíva ahhoz, hogy otthon sushit tekerjél magadnak, és akkor mégse, nem tudom, uborkát, meg avokádót, meg nem tudom, mit raksz bele, hanem ezt, mint alternatíva. Amúgy a gyömbér, az nagyon jó. És amúgy kell is néha ezt a gyömbért enni hozzá, mert tök jól felfrissíti a szádat, hogyha úgy így végigkóstolgatod az egészet. Mindegyikből csak egyet fogok most megenni, mert nekem például a 2 együtt az sok, viszont ez a 2 személyes, ez szerintem, ez inkább 1 személyes, tehát hogyha őszinte akarok lenni, szerintem ezt még én is simán meg tudnám enni, viszont a 2 együtt az sok, úgyhogy legalább még vacsira van egy kis nasi, és Ákos meg tudja kóstolni. Na de akkor kóstoljuk tovább. Most megkóstoljuk ezt, aminek ilyen kis ikrás a külseje. Kis szójaszósz, kis wasabi. Ez annyira nem jött be. Mármint, hogy olyan, az a baj, hogy szerintem a rizsállag az nagyon sokat tud rontani rajta. Meg én jobban szerettem amúgy, ha kívül van az algalap. Na, akkor egy zöldet lássuk, hogy ez most itt uborka, vagy paprika, vagy mi ez. Paprika. És akkor az utolsó, ez ami kívülről szezámmagos, és feltételezem, hogy belül tonhalas, és ebben tonhal mellett uborka van még benne, és amúgy ez nagyon ízlet, mert jó pufa, meg jó ízt ad hozzá amúgy a szezámmag, és a tonhal is egész jó. Otthon magadnak a tonhallal csak annyit kell csinálnia, hogyha így sushiba szeretnéd, tehát ilyen makinak feltekerni, a tonhal konzervet ugye lecsepegteted, mert hogy ugye ne legyen nagyon folyós, tehát az a lé, most vagy a víz, vagy az olaj, amiben ugye ázik, azt le kell csepegtetni, és raksz bele egy kis majonézt, egy nagyon-nagyon-nagyon picit, tehát tényleg egy ilyen mokkás kanálnyi szójaszószt, összekevered, és azzal töltöd meg a makidat. Na, akkor úgy kezdek jól lakni. Szóval, tehát akkor folytassuk a nagy szettel, vagy hát a 2 személyes sushi szettel elvileg. Itt ugye van 2 lazac nigiri, van 4 darab maki, amiben szerintem piros paprika van, tehát ilyen kápia vagy Kalifornia paprika. Van 4 darab, amiben szerintem lazac van és tojás, és van 2, amiben szerintem ugyanúgy tonhal van és uborka. Úgyhogy
Az is egy jópofa kis kombó. A lazac nigirit hagyom a végére, én attól egy kicsit úgy nem tudom, tartok valamiért. Kezdjük a legbiztonságosabbal, a paprikás makival. Ez semmi extra. Ilyen makikat mi itthon azért nem szoktunk csinálni, tehát hogyha már tekerünk fel makit, akkor ugye a paprika mellé rakunk bele még esetleg uborkát, vagy ugye tonhalat, tehát hogy egy kicsit úgymond gazdagabb legyen, de azért mégse óriási tekercs, mert azért így üresen, hogy csak a norilap, a rizs meg a paprika nem egy izgalmas maki, de persze, hogyha valaki vegetáriánus, amúgy annak meg ez tökéletes, hogy mégis valami kicsit különlegeset teszik. Na, akkor a 4 közül, mert ugye ez az egyik az, ami ugye kicsit másabb, hisz ugye tojás van benne a lazac mellett, és amúgy belülről egy kicsit úgy néz ki, mintha már meg lenne ízesítve, mert a rizs egy picit elszíneződött. Bocsánat, hogy néha teriszállal reagálok dolgokra, de amúgy ez a tojásos, ez nagyon jó. Ebben jobban ízlik a lazac, ami van, mint a kicsi szetben a legelső, amit megkóstoltunk. Itt sokkal jobban átjön, ugye mivel nagyobb is a tekercs, sokkal jobban átjön a lazacnak az íze, meg nagyon jó pofa benne a tojás. És most ugye lehet, hogy furcsáljátok azt, hogy tojás van benne, de a japánoknál, a makikban nagyon sokban van tojás, és szerintem amúgy nagyon jól illik is hozzá. Na, akkor kóstoljuk meg ugyanígy itt ezt a tonhalasat, mert talán egy picit ez lehet, hogy másabb. Ugye egyrészt ez kívülről ugye norilappal van befedve, a másik meg kívülről ugye szezámmagos volt, szóval egy picit másabb, csak a töltelék ugyanaz. Szerintem ez nem tonhal volt, szerintem ez darált csirkehúsi volt. De lehet, hogy már nagyon szétment az ízlelő bimbóm. Szerintem nem tonhal volt. A végén, hogyha ez elfogyott, megnézem az alját, hogy hát ha oda le van írva, hogy miben mi is volt, és akkor a végén kiderül, hogy mennyire találtam el itt a töltelékeket, lehet, hogy a felét teljesen félrebeszéltem. Na hát akkor elérkeztünk a lazac nigirihez, bízom benne, hogy jó lesz, rakunk rá egy kis wasabit, és azt kell még tudni, hogy egyrészt a makikat, meg ezeket a nigiriket is amúgy ilyen sushis helyeken simán kézzel is megfoghatod. Tehát egyáltalán nem probléma, hogyha te így kézzel fogod, picit szójaszószba mártad is úgy kapod be, tehát egyáltalán nem bunkóság. Viszont, hogyha ugye nigirid van, és a lazac van ugye felül, akkor mindenképpen úgy kell a szójaszószba rakni, hogy felfordítod, hogy ugye a lazacot érje a szójaszósz, mert hogyha a rizs kerül ugye alulra, és azt így tunkorod a szójaszószba, akkor szét fog esni a rizs. Ez csak egy tipp. Na lássuk. Rendben van. Na, hát és ezzel meg is kóstoltam mindegyik félét, amit itt lehetett kapni ebben a 2 szettben. Amúgy viszonylag hasonlók voltak, mert azt hiszem volt még talán egy másik fajta ilyen sushi box. Az átfedések biztos, hogy megvannak a többi sushi box-szal, amit még a Lidl-ben lehet kapni, de azt hiszem egy ilyen 3-4 félét lehet talán kapni. Na de a lényeg, hogy rosszabbra számítottam. Eddig úgy óckodtam ettől, hogy ott vegyek sushit. Nem mondom, hogy most ezt gyakrabban fogom venni, de most már, hogyha esetleg úgy van, hogy vacsira valami kis egyszerűt szeretnénk enni, nem szeretnénk itt nem tudom, hideget, meg hasonlót enni, és aznap vagyunk a Lidlben, amikor ugye ezeket így frissen ki is rakják, akkor lehet, hogy veszek megint. Ahhoz, hogy egy valaki jól lakjon, felnőtt ember, szerintem a 2 személyes szettre van szükség, tehát mindenképpen a nagyobbikra. De nem tudom, hogy ti amúgy kóstoltátok-e már ezeket a sushikat a Lidlben, nektek mi a véleményetek róla? Kíváncsi vagyok, írjátok meg kommentben, 1-2 emberről tudom, hogy szereti, de hát ha most talán többen írjátok azt, hogy kóstoltátok-e, vagy hogy ezek után kóstolnátok-e esetleg, mernétek-e kipróbálni, és adni neki egy esélyt. Addig is, hogyha tetszett ez a bevásárlós, kóstolós kis videó, akkor megköszönöm, hogyha lájkoljátok, és hogyha nem szeretnétek videókról lemaradni a jövőben, mindenképpen iratkozzatok fel a csatornára. Találkozunk a következőben. Sziasztok!